Szóval a Mafia Familia, TKO, MC Duck, a stúdióban 1999, Tiri-biri Barmova. Vigyázzatok, mert itt jövünk mi. Yeah! Megalapítottam, tudod, azt a brigádot, amihez hasonlóról még senki se hallott. Itt van az idő, hogy a főnök beszélje, már úgy is tudod, de megmondom, hogy funky zenenek per a neve. Sokan utálnak és kevesen szeretnek, de azok megvettek 13 000 lemezemet. Most majd megismered az újabb neveged, a TKO, na meg az MC Duck. Velünk nem nagyon kéne kezdeni a zeneiparban. Itt a fő street, 2 élet, na meg az első kács, aki nyomta a szöveget, antya földön. Ha a csapatom itt van, mindenkinek finito, a pofába vágom, hogy mindenki tudja. Itt van a La Mafia Familia. A csapatoknak kiesés, mint aki dobben, na meg a kis kitájszó. Megjött neked az igazi család, aki szól, 100 szó, hogy ne feledkezzél róla, hogy gyűjteni kell a pénzt. mert 99 szeptemberében robban a bomba, hivatott lemez boltba. Mesél az a világ, hogy milyen lett az utca. Minden bukkod a picsába, hallgass a vakkerját az ifjú titára. Mert az élet iskoláját kiáltok, mit tetten, és tudod a védtestvét soha nem értettem. Mindenki tudja, hogy a rossz vonalon állok, hol nincs és Tyson az igazi tanárok. Neked szabad a váltság, de nekünk szabad a rablás. Milyen lett az utca, tudod, na meg a pénzhajtás. Minden a mi ügyünk, Kettőké az értek, senkinek parancsolhat a vérnek. Magam neked elég tudod, ha mondok egy nevet, én nem énekelek, mint te, csak hápogok, de ha jobban dumálsz a dob, mert miért dobod? MC Ducky az első a csajok között, aki a mikrofonba szövegeket lökött. Van nekem valami, baby, ez a tudás, és nem látom a csárdában, ki lehetne dudás. Rajtam kívül ebben a műfajban, pedig én nem gyakoroltam a maszkban. Itt van az idő, hogy megtud ki a jobb az ütemrendben, és Ducky visszavágott mindenkinek, aki azt megérdemli. Mehet a szórakozás, jöhet akárki, jobban teszed, ha velem nem kezdesz, mert tuti, hogy te vagy a vesztes. Azt mondják, hogy a csapatom kiszta, pedig nem igaz, itt csak mindenki tudja, hogy nincsen jó, mint a Dogman Brigade. A legjobbakat mindig utálják, rá se baszom, hogy mit gondol a többi. Én jövőre is fogom a lemezeket nyomni, a popába vágom, hogy mindenki tudja, itt van a La Mafia Familia.
La la